A Bencének elfogy a vége. Az szétrotálja a végát szétre, hát ez hülye. És látod mennyire mennek? 100-zal mehettek. Húzzatok lejjebb egy picit majd. Jó vagy. Itt jobbra, bazd meg, ez a legjobb út, ennél jobb utat ne akarjanak. Menjünk arra is jó. Jó vagy. Az. Várj, megfordul. Az nem új, meg a minerál. Majd lassan meg nem kell. Vigyázzat! Szép. Hogy a 100? Nem. Kórai még menne 120-at is. Hát ez így nem jó. Fel kellett volna menni akkor. A Bencé az ilyen 105 körül megy végre. Abba kell egy végeztétel. Max 110. Kóri sem egy többet 112-nél. Most úgy, hogy Kóri mögé állj be. Mert a Bence az lemarad a végre. De ne itt álljunk meg, hagyd meg, menjél. Előzd ki a Bencét, hogyha para van. Harmadik után. De kapd el őket, bazd meg! Jó, ez nem, semmi szállpusztanak, nem érve őket a szól. Menj a borsú után. 110 meg a borsú. 110 ment a borsú. Nézd meg, és meg is áll. Kár egy ilyen mennyi alatt, amennyit el.